Ezután a szép egy hét után, 10 nap után, mikor béke volt, mindenki örült, Istenem, végre megszületik a béke Magyarországon. És utána persze pár nagy vezér, Gerő, Kádár és a többiek kimenekültek Oroszországba, repülőbe vitték ki őket, megegyeztek a szovjetekkel, hogy jöjjenek vissza Magyarországra. 4-5 nap múlva eldöntötték a szovjetek meg a nagyhatalmak, hogy a magyar forradalmat le fogják várni. Visszaállt a kommunizmus, már hát bejöttek az oroszokat, ugye. 4-én ruszkik bejöttek nagyon sok tankkal, nagyon sok csapattal. Nap nyugodott lefele, én itt sétálgattam ki, és nem bírtam elfogadni, hogy lehet, hogy megint romba döntenek bennünket. Nem volt elég a törökök, az osztrákok, az oroszok, most jönnek újra vissza. Tudod, az élet nem ér mit élni, nincs miért, tudod, az embernek nincs jövője. Hova mész? Megszállnak, te el vagy nyomva. De emlékszek nagyon rá, hogy apámnak mondom, apám magának volt egy pisztolya, úgy emlékeztem rá a háború után, hol van, adja nekem oda, az apám azt mondta, hogy nincs, nem igaz, nincsen, de mondok, apám volt, mert én láttam gyerekkoromban, csak nem tudom, hogy hol van. Azon gondolkodtam, fölmegyek Pesten és arcolok, és képzeld a széles fejjel, ahogyan én éreztem most az a saját élményem, én fölmentem volna, én földobtam volna a saját életemet, mert annyira elhatározás volt az ember, hogy tényleg mi marad, nem marad semmi. Mit lehet élni, hogy lehet élni egy olyan országban, aki állandóan meg van szállva. Mi el vagyunk nyomva. Tudod, az élet valóságos semmiség. A fiatalok, a nép azért ment el jobb élet után, de nem tudta itthon mi van rá utána. Most mit csinálnak az oroszok velünk? Elvisznek bennünk, kitelepítenek? Tehát ezért lett a diszidálás 50 után. Mentünk utána fel a kultúrázva, mindenkinek az orra lógott lefelé, most mi lesz. Tele volt a kultúrázva, még olyan srácok is szoktak jönni, jöttek akkoriban oda be, akik soha nem tartoztak a kultúrcsoporthoz, csak jöttek, hogy hallgassák rá, hogy mi történik. És így lassan, ugyan verték le a forradalmat az oroszok, az emberek kezdtek menekülni. Megkezdődött a menekülés nyugatra. Meg már sikerült átszökni a vasfüggönyen Ausztriába, üzentek vissza, anyukám, jó vagyok, megérkeztünk Ausztriába, ne aggódjanak, jöttek az üzenetek, egymást érték. Oszkóba is, ahogy mondtam, körülbelül 42-ről tudok, akik elmentek. Mentek azok is, akik fiatalok voltak, mentek, akik katonák lettek volna, mentek, akik hazajöttek. Aztán mentek azok, akik azt mondták, én nem maradok itt, mert hátraház. Szóval elfogtott őket egy ilyen menekülési láz. November 10-e táján határoztuk el, hogy négyen voltunk az első csoportban. Én, Csejte Jani, még Angliába lett ő is, Szecsődi Laci, ő később kivándorolt Ausztráliába, és az Orbán Laci, itt lakik a Nos, a Csejte és én mi egy idősek voltunk, mi barátok voltunk régóta. Másik kettő, Laci, Orbán Laci meg Szecsőzön, ők már voltak katonák, ők tudták, mi a katonai dolog.
Most jött az állatározás, hogy elmegyünk. Amikor a ruszkik bejöttek nagyon sok tankkal, nagyon sok csapattal, pár nap múlva aztán a barátommal, még az este Ausztriában voltunk. Azt a fájdalmat én nem is tudom, hogy na, elmegyek. Vagy lelőnek a határon, ha nem sikerül, akkor átmenni, akkor megéljük, de visszajöhetről többet szó sem nincs. Megyek fel, gyalogett az utcán végig, odaérek Csájtéig, az Ejjeli már elment. A Szecsőri Laci meg az Orbán Laci, azok reggel 4 órai vonattal mentek, amikor elkezdtek dolgozni Szombathelyen. És már úgy beszéltük meg, hogy Szombathelyen, ugye nem délben, hanem úgy 11 óra tájban fogunk találkozni Szombathelyi állomáson, velük is ottan. Mi ketten, meg ők ketten, négyen. Ahogy mentem ki az oszkói állomásról, még akkor meg volt, akkor kezdett kelni a nap, gyönyörűen jött fel itt az új hegy felett. Annyiszor hátranéztem, és csak az még mindig bennem van, hogy elfelejthetetlen az érzés, hogy én ezt a napot többet nem láttam. Hova megyek tőle, ez elbírhatatlan. De már el volt határozom, muszáj hazamennem, nem lehet. A Csájtém át volt az állomáson, azt nem várt meg, gyalog mentünk, nem is biciklivel mentem akkor az állomáshoz, azon a reggel, nem akartam a kerékpárt elvinni a bármit. Odaérünk föl Szombathelyre, válogatunk, addig sétálgattunk túl körben. Jött a két Laci, délután korai vonattal, mit tudom, 1 órakor indult a vonat Szentgotthárd felé. Tömve. De annyian voltak, hogy ott ne állva, még talán kinn a Perin, vagy a ütközőkön ott is álltak emberek, tömve az emberek, akkor már a menekülés megkezdődött Budapestről, mindenki nyugatra húzódott. Be akartunk érni Szentgotthárdra. Képzeld el, az árvosok a vonaton, abban az időben képpisztolya mindenkit igazoltattak, azt a betyárnak. Hát nem tudunk bevenni az egészen Szentgotthárdig, le kell szállni a következő állomáson, Jakab-háza. Képzeld el ezt a falut, soha nem láttam azóta, de az idén elmentem megnézni, hogy hol van Jakab-háza. És ott leszálltunk az állomásra, a Rába folyó talán 100 méterre folyik mellette, és a bokrok voltak, de egy olyan csúnya őszi nap volt, hogy esett a köd. Tudod, milyen rossz, igazán rossz őszi nap, alig lehetett látni, esett a köd, és ott még a bokrokon nem tudom, hogy volt-e levél, vagy nem tudom micsoda, ott a Rába parton ott húzottunk, meg addig még kezd besötétedni. Hát el is érkezett az idő, na most már nem lehet látni, sötétedett az idő. Mindannyiunknál volt pénz, az Orbán Laci, az hentes volt, azt hiszem hozott 2 vagy 3 ilyen hosszú rúd kolbászt magával, a Szecsőri Laci, az cipész volt, a Csájtályen, nem tudom, mit dolgozott Szombathelyen, én meg Zalaegerszegen. Na és megkezdtünk, megérdeklettük, bárra lehet legközelebb határon menni. Erdőn keresztül idáig tiszta sármára, az maszat mindentől, a kukoricát, és közeledtünk a határhoz. Szurok sötétség, mondom, alig lehetett látni, esett a köd. Hallottuk, hogy a katonai járőrség megy a határon, farkaskutyákkal törvették a kutyákat. Egyenesen levágódni a sárba, és lapulni től minden éjjel. Az érdekesség az benne, hát én még csak 20 évesek voltunk a Csájtével, és 2 Laci, az meg 25-26 volt katonák. Ők annyira féltek a katonáktól, a határőröktől, ők valóságban remettek. Mi meg a Csájtével mentünk utána, ők mentek elő. Majdnem nevetnünk kellett, nézve, ezek becsinálnak a nadrágjukba. Talán nem éreztük annyira fel azt a félelmet, ami ott volt. Na, elcsindesült, elmentek a katonák, a határfeltől sötétségben, erre megyünk otthon. Egyszer csak elérünk egy jó óra gyaloglás után, a szántókon, meg kukoricaföldek, meg mit tudom, milyen földek voltak még, kukoricaszár is rajt volt, tudod még melyik helyen.
halomkutya ugatásokat. Na gyerekek, ez Ausztria. Kell még egy szó, mielőtt mennél, kell még egy ölelés, ami végig elkísér az úton, majd néha gondolj rám, ez a föld a tiéd, ha elmész, visszavár. Nézd rám, és lásd, csillagokra lépsz. Nézd rám, tova tűnt a régi szenvedés, hol a fák az égig érnek, ott megérint a fény, tudod jól. Spanning a 14-foot border canal. De végül hazatérsz. Szállj, szállj, sólyom szárnyán, 3 hegyen túl. Austrian relief agencies provide transportation to 63 refugees. Rád, ahol véget ér az út. Úgy kell, hogy te is értsd, nem éltél hiába, az a hely, ahol élsz, világnak világa, az égig érő fának, ha nem nő újra ága, úgy él, te legyél virágnak virága. Szállj, szállj, sólyom szárnyán, 3 hegyen túl. Szállj, szállj, én várok rád, ahol véget ér az út. Nézz rám, ne ígérj, nézz rám, sose félj, ha nincs hely, ahol élsz.